Sziasztok! Tehát világválogatott, klasszikus 11 mérkőzés, ugye ilyen a fél 13-an van. Világválogatott, és én nem értem a logikát, mert Cristiano Ronaldo nincs benne a világválogatottban, és a klasszikus 11-ben meg Puskás öcsit hagyták ki, szóval én nagyon mérges voltam először, és 11-es persze. Ezért huncutság. Zikó lövi. Belövi. Ajajaj. Ott van Quaresma, meg Messi. Tualan is, szóval ez így nagyon vicces. Tualan. Azt sem tudom ki az, de biztos jó lesz. Hát ez gáz. Claudio Taffarel. A kapus, nem tudom nektek ez mit mond. Nekem inkább a Raffaello jut eszembe róla. Mateus, na azt tudom ki. Joló. Most nagyon büszke vagyok magamra. Évra, hát ez gyors, ez... Hoppá, Raffaello. Csaj fogja beadni. Facchetti. Fejeli ki? Wöller, ez magyar, nem? Nem. Mert akkor már hallottam róla. Volna. Tualan most a másik oldalon gyökérkedik. Már elnézést. Annyit tudom, hogy török. Az a Tualan. Patrice Evra. Aki ugye most már Juventus-t erősíti. Ricardo Quaresma, aki újra a Portóban játszik. Hoppá! És akkor ez mi, ha nem 11-es? Mateus, tehát. Mateus. Jól játszanak ezek a legendák. Először gondolkodtam rajta, hogy esetleg játszhatnék világklasszisban. Azt ti élveztétek volna. Csak én nem. És azért az nekem egy fontos ér, hogy én is élvezem. Ez a Bastos, ez amúgy ezt ismerem. Szóval most jóló. De miért nem szöglet? Megeszlek téged. A Raffaello-val kezdem, mert az finom. Csavi. Quaresma. Hát ez jó. Ez konkrét. Rivellino, de tényleg nem ismerek sokat. Zikót igen. Meg Cantonát is. Katona. Sanchez gól. Tehát nem tudom milyen Sanchez is betalál. Ja jó, mondjuk úgy könnyű, hogy ez mind ilyen 91-es, meg 94-es, aztán a felét a világ nem ismeri. Pedig hát klasszikus 11. Ajajajaj. Ez a Sánchez Morét se ismerem. Most már, de nem fogom megszeretni, azt hiszem. Már irritáló a pofája. Messi, fuss, de nem áll, a Messinek akartam passzolni. Ja igen, erről a Messiről eszembe jutott, hogy ha feltennétek nekem a Ronaldo vagy Messi kérdést, akkor én Ronaldót válaszolnék, amit én Ronaldo jobb. De én nem is értettem, hogy miért ő kapta az újabb aranylabdát. Mondjuk azt az a VB legjobb játékos a Messi, hát erőltetett. Szerintem csak nem akarták, hogy ott sírjam. Aztán kigúnyolják. Mert tényleg nem volt jó. Nem akarom hogy azt mondani, hogy ő miatta nem nyert Argentína, de hogyha ő jól játszik, meg ha Higuain belövi azt az 1-1-es helyzetet, és nem mellé lövi. Az a gáz, hogy ez a Facchetti nagyon jól védekezik, és most lefogja B. Aha, lefújta. Akkor most jó gombot nyomok. Tehát felhoztam az Zlatan Ibrahimovicot, és megmondtam a védelem
butaságait. Most már megint... De jó! Aki tud, az tud. És felhoztam Vidicet, aki az Internazionale Milánóban van, de igazából ő már csak levezet. Szóval tényleg ő nagyon jó játékos, és lehet, hogy ez is vagyok. Őt azért tisztelem, mert ez befúj a bíró, igazi csoda. És lesérül! Tök jó, hogy Zlatan Ibrahimovicnak sikerült 7 percet játszani, de még annyit sem. Fú, de ijesztően védekeznek. Pedig ez még csak fél profi srácok. De lőd be! De nem igaz! Elversetek csak. Anyád. Most agresszívkodjunk már. De én mindig nem tudom ki ez a Sanchez. Anyád, Cantona. Azt ismerem. Torres. Hát ez a joló. Az is. FIFA-ban érdekes módon mindig jó. Hey! De miért nem fújt? Miért nem fújt 11-est? Mert nem tud. Azért Evra az gyors. Az Evra az gyors. Hoppá. Jaj, ne! Hát ez... Nemanja Vidic. Nemanja Vidicről eszembe jut. Nemanja Nikolic. Ugye válogatottunk büszkesége. Hát őt le fogja igazolni valószínűleg az AEK Athens. Onopko, ezt megadom. Jó, most nem azért, mert jól védekezik. Azért amúgy agresszív is. Közben. De érdekes, pont úgy pattan a labda. Hey. Ha, nem adtál 11-est. Ennyi vagy, bíró. Tualán, na! Az lesz a meccs embere, figyeljétek meg. Főleg azért, mert nem tudom, hogy ki az. De Messi miért kell lepattanni? Meg kicsi vagy, és gyökér. Na most én se találom nagyon. Csak nem messzire. Haha! Na nem igaz, én nem tudok kicsit huncutkodni. Az a baj, ezek tudnak védekezni. Tehát nem a labdára mennek, hanem... És az nem hazadás. Persze. Menj az anyám kínjába, te is. Katona. Semmi nem volt. Hogy megmondtam? Én szugerálmám a bírót. Itt mit se számít a tudomány, ide szerencse kell. És egy jó normális pálya. Lehozták Zikót, Hagi. Hát ezek igazi legendák szerintem is. Én ezeket nem értem meg. Haha! Lehetne gólt lőni, de hogy is meg véletlenül se. Hát! Jó, hogy nem állítottad ki, és azt belövi, mert ugye a legendák mindent megcsinálnak. Casillas. De most biztos gólt lőnek. Hollé, nem lőttek gólt. Én sem lőttem. Sziasztok. Az nem volt jó meccs.